Így legalább a kameracsapdák el tudják csípni. Az erdő szelleme fogadjon el. Jó reggelt! Üdv mindenkinek a kamerákkal behálózott digitális korban. Sokan közületek már hozzászoktak ahhoz, hogy minden lépésüket látják, figyelik. Én viszont még nem tértem napirendre a dolog felett. Varga Livius vagyok, muzsikus és természetbúvár. Az a fajta, aki érzi, ha figyelik, és aki visszafigyel. Megelégeltem, hogy folyton csak néznek. Kamerát vettem, nem is egyet. Kicsi és okos kamerákat. Olyanokat, amik éjjel és nappal egyaránt látnak. Segítségükkel lepleztem le a kutyumat, ami a kutyám, ami az éjszaka leple alatt tiltott területekre merészkedik. Fellelkesültem, és elkezdtem járni a várost. Kamerát aggattam például egy lakótelepi vörös vércsefészek fölé, és egyenesben élveztem a Vércse család mindennapjait. Ezután nem volt megállás. Következett a Duna-ártér, ahol a sárgafogú hódnak először a nyomait, aztán a várát találtam meg, majd kamerát helyeztem ki a közelben. Így lettek kiváló felvételeim az európai hód egy meglepően kíváncsi példányáról. Ezután vonatra szálltam, és meg sem álltam a Hargitáig, ahol már várt rám erdőt járt cimborám, Norbi, na és az ő jó öreg nívája. Alig érkeztem meg, Norbi azonnal bedobott a mélyvízbe, pontosabban egy igazi hamisítatlan medvebarlangba. Ezután vett csak igazán nagy lendületet a medvenyomozás. Kamerákat szereltünk fel, és a modern technikának hála beindult az élő közvetítés az erdő mélyéből. De sajnos egy ilyen húzós nap után akkor is beszoktam bólintani, hogyha amúgy izgalmas a műsor. Álmomban egy faházban voltam, körülötte farkasok és medvék, és erre tessék. Na, nagyon kíváncsi vagyok. Hiába aludtam el, és nem láttam semmit az élőképen. Ez a kamera biztosan rögzített valamit. Annyira ott volt minden nyom, a szőr, az ürülék, a lábnyom. Magamban számolok vissza, Norbi mikor talál valamit. 3, 2, 1. Medvenyomok zigzagba, Hol? hogy lépkedett itt. Na, mit mondtam? Alig lépünk ki a házból, már is itt vannak a nyomok. Ez most éjjel ment itt? Igen, harmatot levert. Nézzük már meg, hát ha van még nyom. Kavarognak a fejemben a kérdések. Vajon hogy szuperált az otthonról hozott technika? Más itt nem hibázik, mert hát vad ugye van bőven, és Norbi ismeri a dörgést. Csak úgy, mint a lepcsi kutya. Nyomok vannak. Frissek? Igen. Volt disznónyom. 2 köröm, Igen. és a sarka. Kamera nincs leszedve, megvan még. Nagy a megkönnyebbülés. A kamera megvan, és ha nem bólintott be úgy, mint én, a memóriakártyáján őriz mindent, ami az éjszaka történt. Ebben van minden, amit remélünk. Most ugrik a medve a filmbe. Na, ezt. Na, van rajta felvétel, nem is egy. Elég sok. Vele nézzünk. Jó, rendben. Első medvémet éjszakai üzemmódban infravörös fény mellett kaptam lencse végre. Ezért fekete-fehér minden felvétel. Mit csinál ott? Mozgatja a rönköt. Aha. Mi alá tettük a köveket. A kő, nagyon jó ötlet volt a kő. Tényleg dolgozik. Megvan a medve! Hogy hozzáférjen a csalihoz, a medvének meg kell emelnie egy akkora követ, amit ketten alig bírtunk a helyére rakni. Neki szemlátomást könnyen megy, mint egy kavicsot úgy görgeti arrébb. A kukoricázás után jól esik egy kis pihenés. Valamivel később a medve kiszaglásza a kamerámat. Olyan közel jön, hogy már élesség sincs rajta. Norbi megismeri a medvét. Szerinte ez Balú.
Miután Balú elmegy, az erdőre csend telepedik. A róka után egy borz teszi tiszteletét. Aztán ismét felbukkan egy medve. Ez itt nem Balú, hanem Bözsi, tudom meg Norbitól. A környék legcsinosabb lánymedvéje. Hiába nyom több 100 kilót, Bözsi egyértelműen fél az egerektől. Odébb is állt. Kora hajnalban még egy róka is tiszteletét tette itt. Már értem, mi az, amit Lepcsi kutya olyan elmélyülten szaglászik. Na. Jól elment az idő. Fog meg Léci. Ünnep van. Medve lencse vége. Mintha már 1000 éve ezt vártam volna. Hogy az hajdani edző mondaná, ez az, gyerünk tovább. Ez az, gyerünk tovább. Mit szólsz, Lepcsi kutya? Van mackónk. A Hargita szemedgyönyörködtető vidékének szeszélyes időjárása van. A nyárias meleg egy csapásra párás, ködös koraőszbe fordul. Az állatok mozgása, viselkedése pontosan követi az időjárás változásait. Ahogy beköszönt a hűvös idő, a medvék gyűjtögető üzemmódba kapcsolnak. Igyekeznek minél több zsírtartalékot felhalmozni a közelgő térre. Anyamedve 2 bocsával egy dagonyázó hely mellett túrja a földet. Gyökereket, gumókat, csigákat keresnek. A dagonyázó hely rendszeres vendégei közé tartoznak a vaddisznók is, de úgy tűnik ezúttal hiába jöttek. Egy anyamedvétől jobb tartani a biztos távolságot. Ha ilyen jeleneteknek akarunk szemtanúi lenni, üljünk ki egy jó lesre. Norbi is épp egy ilyenre visz engem. Majd én tolmácsolok, jól olvasok szájról, szóval most megyünk a medvelesre. Itt meg azt mondom, Lábújhegyen megyünk. Itt meg azt mondom, hogy nem félek én semmitől. Nem, igazából azt mondtam, hogy nagyon félek. Itt fogunk éjszakázni. Hát ez nem mézes kalács helyzet. Olyan, mint egy állatkertben, csak éppen rácsok nélkül. A nap még nem ment le. De olyan sűrű az erdő, hogy szinte tök sötét van, átváltok éjszakai módra. Minden lépést 2-szer meggondolok. Egy örökké valóságnak tűnt, de végre megérkeztünk. Lassan már mozgás lehetne. Most valamiért késnek egy picit, de fognak jönni biztosan. A les megnyugtató burokként zárul körém. Miután elhelyezkedtem a kamera mögött, megnyugszom egy kissé. Csak a feladatra koncentrálok. Egyszer csak Norbi felfigyel valami zajra. Tudom, hogy ez már nem gyakorlat, ez éles bevetés. Semmi automata kamera vagy távirányítású izé-bizé. Ez most az ősi felállás, az ember és a nagyvad. És tessék, itt van őkelme, egy hatalmas barna medve. Olyan közel van, hogy tisztán hallom minden lépését. A medve egyáltalán nem vesz tudomást a jelenlétünkről. Ez nagyon izgalmas. Közelebb van, mint az állatkerт. Nézd, ott megy el az a kamera. Az hány kiló lehet? Hát az adja. 300 plusz. Durva. Jössz a jegységre. A ijegységre. Bár ilyet soha nem szoktam csinálni szolgálatban. Ez medveünnep. Fesztiválus Ursus. Elkél a lélek melengető. Még hosszú órákat fogunk a hideg lesben tölteni. Mi ez? Szilva. Karkolós. Szilva. Szilva, ez jó. Na, most már nem azt mondom, hogy zuhannak a fények, hanem nincsenek. Ez az óriás távcső is csak most már sziluettet lát. Felvesszük a kapcsolatot a kinti kamerával, és átkapcsoljuk infrára. Azért nagy dolog még, hogy ilyen a technika. Igen. Kiraktunk egy szemet,
Igaz, hogy most merezgetjük nagyon, de akkor is kimar a szemünk. És egy laptopon nézzük a műsort, ez hihetetlen. Mennyit szoktam mereszteni a szememet? Távcsövön keresztül. Most mennyivel könnyebb így? Ugyanolyan élvezetes, mint a horgászat. Ott is ott van kint az úszó. Egész nap nem mozdul meg, mondjuk. De minden egyes másodpercben úgy nézél rá, hogy na majd most. És azért ma meg milyen korán megjött. Vagyis, hogy nő nekik biztos épp csak időben volt, mert ez volt a vacsora idő. Épp, hogy bepakoltunk, és már megjelent a nagy szőrös hús a fejében. Szóval most úgy nézze ezt a képet, mint hogyha ígéret volna minden másodpercben. Bármikor megjelenhet. Ott majd mozdul. Látod? Igen. Majd mozog. Tényleg igen. Mondom én. Ott mozog, és csak nem ilyen közelebb. 5 métert kéne idébb jönnie, meg lehetne mondani mi az. Ma tudod, nem hozom el, mert jó a műsor. Ja. Farkas. Na jó, hogyha ma még farkast is látok, akkor tényleg berúsálok. Az állat kezdetben csak egy elmosódott foltnak látszik a monitoron. De ahogy közelebb merészkedik, kirajzolódnak a körvonalai. Norbi most már biztos benne, hogy nem farkassal van dolgunk, hanem egy hiúzzal. Óvatos léptekkel megy át a kamera előtt. Az infravörös fényt ő sem látja, de mintha érezné, hogy figyeljük. Ilyen ez a Hargita, nem lehet tudni, hogy mikor mi bukkan elő a sötétből. Éjfél előtt jár az idő, amikor működésbe lép a fára szerelt vadkamera infravetője. Valami mozog a kép szélén. Visszajött a medve. Akkorákat szusszan, hogy szinte az egész képet betölti a gőzfelhő. Alaposan áttúrja a földet. Szorosan a nyomában most is ott a kis erdei egér. Úgy látom, a mackó nem jött hiába. Talált valamit. Az éjszakai medvesónak lassan vége. Na, ha itt megállok, itt mondhatom el, hogy ettől távolabb nem voltam még egyedül. Hát köszönöm a tanítást. Használd okosan a tanácsokat. Úgy van, hogy szagot nem hagyunk kameracsapdán. De a szaggal nem bíbelődünk, ha egyedül lefekszünk aludni csöndben. Tűzzel okosan. Tűzzel okosan. Köszönöm mindent. Jó fényeket a felvételeket. Jó fényeket. Ez jó kívánság. Várlak jó. vissza. Jövök is. Hát nem mondom, hogy nem vagyok egy kicsit tenzív állapotban. Nem, ez nem félelem, ez egészséges izgalom. Én meg a természet, mi az nekem? Voltam én már többször ilyen helyzetben, de azért mindig egy kicsit összeszorul a gyomrom. Hosszú út vezetett az őrmezői lakótelep vörösvércséitől az erdélyi nagyvadakig. Sok minden történt velem, sokat tanultam, és most szeretném próbára tenni magam. Ezért gyalogolok egyedül abban az erdőben, ahol néhány héttel ezelőtt barátom és tanítómesterem, Norbi, egy hiúzt filmezett fényes nappal. Érzem, ahogy körülvesz a vadon, ahogy szempárok figyelnek a sűrűből. De nem vagyok egyedül. A kis kamera jó útitárs. Odafigyel arra, amit mondok neki. Megértően hallgat, és ha a nagyvaddal hoz össze a sors, tudni fogja a dolgát. Megyek az úton felfelé. Keresem a vadváltót. Sok cserkészésem eddig járt a vidéken. Azért azt okozza, hogy nem feltétlen van bennem most a félsz, de azért nézegetek magam mögé. Ez itt kérem egy medveürülék. Nagyon sok csipkebogyót evett, vagy ahogy erre mondják, a sejhajvakaró. Megyek az úton lefelé.
Hát egy kicsit túlzás volt ez az usánka-szerű sapkaszerkeze. Viszont az erdő gyönyörű. Újabb medve, ürülék. Na ez viszont egy jó példa arra, ahogy mesterem Norbert mondaná, hogy a medve mindenevő. Ezzel látszik az ecsedli, most már én is így hívom, pedig egész életemben csipkebogyó volt. Hú, de friss. A sötét ürülék az általában húst vagy vért jelent. Fú, de büdös. Na, ennek szellemében gyerünk tovább az egyre frissülő medveürülékek ösvényén. Minden lépéssel változik a hozzáállásom a természethez. Érzem, hogy ha ez a kaland véget ér, egy otthoni erdő valahogy üresnek hat majd. Ne értsenek félre, odahaza is szép a táj, gyönyörűek a fák, de a nagyvadak nélkül a természet nem az igazi. Pont a legjobbkor kezdtem túl filozofálni a dolgot. Ideje már egy kis frissítőnek. Errefelé annyira tiszták a patakvizek, hogy nyugodtan ihatok belőlük. Micsoda kincs, és micsoda zamat. Na de elég az érzelgősködésből. Munkára fel! Most direkt nem lopakodom. Csörtetek. Nehogy valami meglepjen. Hatalmas szarvasbikanyom. Itt is mindenhol. Ott. Na, lehet, hogy ez lesz az én helyem. Ez a fa nekem tetszik. És ahogy tanultuk, kesztyűt húzunk. Megpróbálom elátszázni. Jó, a képernyő kész. Hát ez csodára pillog. Oda is teszünk egy. 2 kamerát is kiteszek egymással szemben, így ha felbukkan valami, az 2 szögből is meg lesz. Szag és fényátszázás a legfontosabb. Infravető megvan. Ez is megvan. Ez a legizgalmasabb rész. Nem is bírok magammal, és kiteszem az összes kamerámat. Egy nap elteltével majd visszajövök, és megnézem, mit fogtak. Itt jól néz ki. Gyertek erre, állatkák. Csak még nem most, jó? Lehet, egy kicsit várjatok. Sötét előtt haza kell érni. Mondhatnánk, az erdő bedrótozva. Ha manapság még egyáltalán szükség lenne drótokra. De nincs. Kis kamerák kellenek, meg nagy vadak. Ha még egyszer ezt elmondom, kedves kamerám, üss fejbe. Jaj, nem most. Nyakamon az este. Ideje, hogy éjszakázó helyet keressek magamnak. Mi lenne ilyesmire alkalmasabb, mint egy barlang bejárata? Remélem, a vacsorám szaga nem fog senkit a közelembe csalogatni. Látszólag szokásos reggel a Hargitán, de nekem ez a reggel minden csak nem szokásos. Hosszú idő óta készülök rá, hogy egyedül, minden segítség nélkül kapjam lencse végre a Kárpát-medence nagyvadjait. Ez az egyik tehát. Most talán sikerül. Közeleg az igazság pillanata. Ha hazaérek, akárhol is legyen az ma, tölgy alatt vagy völgy fölött, az első dolgom lesz, hogy ezt a kamerát, ezt a néhány kamerát kifaggatom. És ahogyan a jó edző mondaná, ez az, gyerünk tovább. Alkonyat, a hegy fölött már bukik a nap. Én most egy kicsit még följebb megyek. És a szemközti hegyoldalakon azt remélem, hogy medvét látok, de legalább egy borzot. Szürkületkor ilyen helyekre járnak ki a nagyvadak. A nyomok alapján nemrég egy medve falatozott itt. Ez pedig itt egy kibontott hangyaboly. A hangyatojás az egyik legfontosabb proteinforrása.
Norbi azt mondta, hogy akkor van a legnagyobb esélyem, ha felmászok egy magaslatra. Ahogy nézem a nyomokat, nem csak én járkálok errefelé. Itt a legjobb az esélyem. A medve lesz csöndesebb. Elfoglaltság, mint a horgászat. Egyszer csak észreveszek a távolban egy szürkés árnyat. Olyan messze van, hogy nem látom pontosan mi az. De a kamerám segítségével rá tudok közelíteni. 70-100 méterre lehet tőlem. Egyszer csak kilép a takarásból. Semmi kétség. Egy barna medve. Fiatal példány lehet. Egy álom vált valóra. Itt van a medve. Itt van alattam. Megérte följönni ide. Egész nap bujkált az emberek elől, úgyhogy ilyenkor már nagyon éhes. Az ajnövényzetben hangyabolyók és gumók után kutat. Úgy látom, valami finomabbat talált. Vadszkort, más néven vadkörtét. Az alsó ágról begyűjti az összes gyümölcsöt. Fölhajolt az ágakért is. Lehúztam. Lehet, hogy ne is tűnik. Már alig látok. Megőrülök. Mackó hirtelen meglódul. Valamitől megijedhetett. Ki tudja, talán egy szellő arra vitte a szagomat. Felfelé a sűrű galagonyában úgy szalad, akár a nyúl. Ahogy elnéztem, milyen gyorsan fut, hát nem egy lomhajószág. Jó éjszakát, medve. Én is elkezdek lemenni, hogy ne tök sötétben botorkáljak. Megvan a tűz, ez félig biztonság. Mi kell még tüzet táplálni, és valamit enni. Erdélyi kalandozásaim nem sokára véget érnek. Ez az utolsó táborhelyem a vadonban. De a kalandoknak még nincs vége. Elő a gépet, és lássuk a medvét. Bocs, ezt nem bírtam kihagyni. Szóval a kamerák képén látszik a békés együttélés záloga. Az erdei utakat nappal az emberek használják. Hozzák, viszik a fát, a gombát, és amit még az erdő ad. Néhány szemtelen madártól eltekintve, ilyenkor a vadvilág csendesen meghúzódik a háttérben. Napnyugta után viszont előmerészkednek az erdőlakók. Szarvasok vonulnak végig az ösvényen, majd pár perccel utánuk itt az este első medvéje. Érzi a szagomat, nem vitás, és a kamera álcája sem sikerült tökéletesre. Hoppá, megugrott valamitől. Nagy vadak után kisebb vadak. Egy gyönyörű vadmacska hazatérőben a sikeres vadászatról. És nem sokkal utána itt az én személyes kedvencem. Borz. Mióta szerettem volna borzot látni természetes környezetben, és nem tévé előtt. De végül is most is tévé előtt ülök. Hogy ezek tényleg itt mászkálnak körülöttem. Sajnos ember és vadvilág együttélése nem teljesen békés. 3 lábú medve. Hogy tényleg mire képes az ember, mi? Mocskos, sima bőrű. Én. És mi. És minden, ami történik itt szegényekkel. Mindjárt megmutatom még egyszer. Itt jön át. Hiába adják át a vadak nekünk nappal az erdőt. A éjszaka lépten nyomon csapdákba botlanak, mint ez a szerencsétlen medve itt. Ha megbocsátasz, kedves kamera, kell a hálózsákom. Medvespré. Hoppá.
A késem is. Ez se kell az oldalamra. Jó éjszakát. Ja. Kamera. Jó éjszakát. Elképzelni sem tudom, milyen lehet ennek a csonkamedvének az élete itt a vadonban. Nem könnyű itt sem embernek, sem állatnak. Az biztos, hogy sokat tanultam a helybéliektől. Azoktól az emberektől, akik az évszázadok során megszokták a nagyvadak közelségét. A medvék, farkasok jelenléte éppen olyan természetes számukra, mint az ég kékje, vagy a fű zöldje. Olyan tudás ez, ami nélkül elképzelhetetlen az együttélés a természettel. Olyan tudás ez, amit én is igyekszem továbbadni. Épp ezért készült ez a film.